Sziasztok! Nemrégiben mutattam be a paradicsom ültetését cserébe, és gondoltam, csinálok ennek egy folytatást méghozzá a chili, vagy éppen paprika ültetését a cserébe, és ennek akarom megmutatni azokat az apró trükkjeit, amit nem biztos, hogy mindenki ismer. Hogyha ezeket a trükköket alkalmazod, akkor jó eséllyel sokkal szebb lesz a termésed, sokkal több lesz a termésed, azaz nagyobb örömöd lesz a növénytermesztésbe. Hát első lépésben nézzétek meg, van néhány csilim, van itt egy fekete habanero, ő lesz majd, amit el fogunk cserébe ültetni. Ebből van még 2 darab, van egy kicsi kis piros habanéróm, van 4 darab jalapenyóm, van cayenne chiliből ezek, ahogy megnyúltak, ezek a cayenne chili palántáim, ebből 3 darab, és van egy kosszarvú, ez nem chili, ez sima paprika palántám. Hát látszódik, hogy hát azért elég szépen nőttek az elmúlt időszakban, talán még egy kicsit hagyhatnám is ezekbe a kis cserepekbe, de gondoltam, itt az ideje, hogy megmutassam, hogyha esetleg vásároltok palántát, akkor mire számítsatok. Hát azt tudni kell, hogy a habanero az egy nagyon-nagyon erős chili, az olyan 200-300 ezer Scoville skálán az erőssége. A jalapeno, ő alapvetően ilyen 2,8, a cayenne az egy olyan 40 és 60 ezer között van, a kosszarvú meg, hogyha az csípős lenne, akkor talán elérni az 1000 körüli értéket. Szóval ő az emberi fogyasztásra teljesen alkalmas chili paprika. Tudni kell, hogy a habanero, hát itt van ez a cayenne chili. Látjátok, nagyon-nagyon szép, hosszúkás növény. Látjátok, hogy bárhogy hajtogatom, hát mindig visszaáll az eredeti pozícióba, azaz a szára viszonylag erős, még akkor is, hogyha tényleg megrángatom egy kicsit. De az is látszódik, hogy itt alul már vannak kis hajtásai. Ezeket én legtöbb esetben le szoktam vágni. De hogyha én cserébe nevelnék cayenne chilit, akkor én annyit csinálnék csak, én nagyon-nagyon drasztikusan visszavágnám. És ettől kezdve 1-2-3 új hajtása biztos, hogy lenne, és sokkal több termést hozna, bár később, mert most visszavágtam a vezérágat, ahol, hogyha nagyon-nagyon megnézzük, akkor itt már látjátok a virág bimbókat, azaz akár már virágozna is, de itt talán itt jobban látszódik, és mondjuk ezt a virágbimbót ezt ki kell törni, mert különben akkor minden energiáját erre a virágra fogja összpontosítani, vagy ennek a termésére fogja összpontosítani. Szóval visszavágtam, és ezáltal sokkal bokrosabb lesz, még ez a cayenne chili is, jöjjön a fekete habanero. Hát látjátok, hogy hát nem egy kis cserepet választottam, több mint 20 cm a szélessége, ez egy négyzet alakú kis cserép, igazából a magassága is hát legalább 20-25 cm, vagy még nagyobb is, szóval nagyon-nagyon jól fogja érezni magát, mert hogy maga a paprika az alapvetően nagy cserébe érzi jól magát. Ő ellentétben a paradicsommal nem szereti, hogyha mélyre ültetik, sőt, ő azt szereti, közben mutatom, ezt félre rakjuk, látjátok, hogy gyönyörű a gyökérzete, itt alul összpontosul leginkább, egy picit meg kell tépkedni, de tényleg csak picit, őt nem szabad nagyon bántani, a paprika az egy érzékeny növény ilyen szempontból, és utána ások egy kis gödröt, mert, hogy a gondolatomat is befejezzem, a paprika nem szereti, hogyha mélyebbre ülteted át, mint ahol ő volt. És kb. Ennyi a dolgunk vele, ennyi lenne a dolgunk vele, ha nem teraszra kerülne. Mert ez bizony egy terasznövény lesz, még nálam is, mert az a gondolatom támad, hogy ezt az első teraszra fogom tenni, egyfajta kuriózum, egyfajta díszként fogom használni, mert ez egy fekete habanero lesz. A fekete habanero meg gyönyörű lesz, szerintem, és emiatt hát gondoskodnom kell arról, hogy a lehető legjobban fejlődjön. De mi lehet ezzel a probléma? Elültetem, locsolom, tápozom, semmi. Dehogy nem. A paprika nagyon szereti a fényt, nagyon szereti a meleget, viszont van egy probléma. A cserépben van. És ez a cserép, ez át tud melegedni. Emiatt már most az elején egy adag mulcsot teszek rá. Én fenyőkéreg mulcsot használok most, de erre ugyanolyan jó a fűmulcs is, nekem azzal sincs semmi bajom.
és hogyha azt használod, tökéletesen egészséges palántár lesz akkor is. Mint mondtam, öntözni mindenképpen kell, tápozni mindenképpen kell. 3 hetente érdemes eleinte virágtáppal, később kálium és foszfor irányba kell eltolódni. Nyugodtan lehet azokat használni. Az alsó leveleket már most vissza lehet csípni. Itt, meg itt. Óvatosan, hogy el ne vágjuk a szárát. Igen, ezáltal a felverődő víz kisebb problémát fog okozni, fertőzéseket nem fogja átvenni, és mivel a tetején ez a fenyőkéreg múcs van, ez szivacsként is fog működni, meg egyfajta esernyőként is a talajnak, és a teteje nem fog átmelegedni. Innen már megvédtük. De ez egy ilyen dupla falú cserép, mert itt van egy ilyen külső, hát nem tudom, ez is valami műanyag burkolat, ami által dupla fal jön létre, azaz, hogyha rá is süt az oldalára a napfény, nem fogja a gyökérzetet fölmelegíteni. És ugye ez miért probléma? 2 dolog miatt is. Egyrészt saját tapasztalatból tudom, hogy én nekem volt fekete cserepem, áfonya, annak sütötte az oldalát a nap, és olyan sokkot kapott a növény, hogy elpusztult. Egyszerűen megfőtt a gyökere. Nem bírta elviselni. Hiába locsoltam naponta, tápoztam, mindent kapott. Nem tudott ásványi anyagokat, különböző nyomelemeket fölszedni. Egyáltalán élni nem tudott, hisz folyamatosan sütötte a nap. Viszont ezzel a dupla falú cseréppel meg tudod óvni a paprikádat. És még egy dolgot meg tudsz óvni, az, hogy a paprika erőssége csökkenjen. Mert sokan nem tudják, de a hősok hatására bizony-bizony a paprikák, veszel egy méregdrága szellemcsilit, nem tudom, 5-10 ezer forintért lehet venni egy palántát, és kiteszed a napra, mert kell neki a napfény, süti, mint az állat, és attól kezdve, hogy süti a gyökérzetét is, a növény sokkot fog kapni, el fogja dobálni a virágait egyrészt, másrészt meg nem lesz olyan csípős a csili, amilyet szerettél volna. Mondjuk egy szellemcsilinél, még ha lefeleződik, negyedelődik, majdhogy nem több, mint ez a habanero. Szóval ott azért nem akkora probléma, hogyha kicsit csökken. De hát vannak ilyen fanatikusok, nagyon-nagyon szeretik a csilit, nagyon-nagyon szeretik a csípőset, és ők nem hiába vásárolnak Carolina Reapert, szellemcsilit, vagy éppen habanerót, mert ő nekik kívánja a szervezetük ezt a nevezzük kihívásnak. Szóval vigyázzatok arra, hogy a palántátok ne kapjon hősokkot, vigyázzatok arra, hogy ne száradjon ki, mert a paprika nagyon vízigényes növény, és arra is figyeljetek, hogy ne kapjon túl nagy meleget a gyökérzet, mert bizony-bizony akkor tönkre tud menni a növény. Ha ezt a 3 apró kis szabályt betartjátok, akkor a leggyönyörűbb paprikátok lesz, és örömötök lesz benne. Ha nem nincs lehetőségetek dupla falú cserépre, akkor tegyetek a napirányba egy olyan cserepet elé, ami mondjuk kevésbé fontos számotokra, mondjuk egy vinkát, vagy bármilyen virágot, vagy egy muskátlit, amelyek nagyon-nagyon jól bírják a hőmérsékletet, akár még a gyökérzónába is. Mindenkinek jó kertészkedést! Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozz fel, sziasztok!